Akarsz valami szédületesen frissítőt? %100% felfrissülés, 0% korpa. Új Head & Shoulders mentol. Nesquik gabonapehely! Micsoda fogás! Célozd meg a tányért! Hú, Nesquik gabonapehely! Nézd csak a tejet! Nesquik csoki sörvényé változik! Ez tényleg rabulejt! Nesquik gabonapehely! Varázsold át a tejet! Nézd nagyítón át kedvenceidet! Az ajándékot keresd a nagy Nesquik és Csokafik dobozokban. A finom fahéjízű szini-minis szakácsművészetem remek. Hé, miniszini, csinálj még! A búzafalatkákat egyenként meghintem fahéjjal és cukorral. Finom, mennyi munka! Kérlek! Jó, tehetetlen népség. Szini-minis a Nestlétől. Kis fahéjas fondorlat a nagy szakácstól. A babák szerint kiváló, de mit mondanak más szakértők? A Heimpál Gyermekkórház tapasztalatai alapján a Pampers Lotion Care-t ajánlja, mert ez a pelenka hatékonyan segít megóvni a baba bőregészségét. Pampers, bízzal a szakértőkben. Ugrasd ki a Legót a nasnyusziból! A nascsoki nyuszik most 5 fajta Lego minikészletet rejtenek. Hűha! Csak gyűjts össze 2-t, hogy tiéd legyen a 1,5 millió forint összértékű, fantasztikus Lego nyeremények közül egy. De jó! A részleteket keresd a nascsoki nyuszikban. Csodálatos, érzéki utazásra hívjuk Önt a konyhaművészet világába. Ízletes ételek a világ minden tájáról, melyeket a legismertebb szakácsmesterek mutatnak be Önnek a világ leghíresebb hoteljeiben. Bevezetjük a legfinomabb szószok, spagettik, halételek és más ingyenségek elkészítésének titkaiba. Filmünk a gasztronómiai kalandozások segítségével könnyedén és szórakozva ismerheti meg az olasz, francia, spanyol, görög konyha és más tájak ételeit. Élje át a világ legismertebb éttermeinek varázslatos hangulatát, és rendelje meg sorozatunk első részét 1490 forintért. Hívjon bennünket a 467 67 89-es telefonszámon. Nem látott itt valaki egy malacot? Malac, hol vagy? Malac! Fura egy kutya vagy. Hát itt vagy! A UIP Dunafilm bemutatja a világ legkedvesebb malacát. Fatás! Béb, kismalac a nagyvárosban. Hamarosan a mozikban. Gyerünk, ugorjatok ki a fotelból, és szerezzetek egy kis színt ti is! Rátok vár az 1 millió forintos Hawaii utazás, amit az 5 féle ízű és 5 féle színű Lace Chips-szel akár ti is megnyerhettek. Szerezz egy kis színt a Lace-szel! Várunk Hawaiion! Mit szólnál, ha a legfrissebb új illatot, a legfinomabb, legszexisebb új parfümöt nem ezüst dobozba és nem is kristályüvegbe rejtenék? Ez a megújult Pantene kollekció parfümillattal. Élvezd te is a fénylő haj illatát! Nem sör. A Ristorante Pizza. A pizzéria. Egy férfi. Egy nő. Igazi olasz ízek. Az ön otthonában is. Ristorante, mint a legjobb pizzériákban. Gyorsfagyasztott pizza. Dréher, amire büszkék lehetünk. Hát ez az én kis családom. Ha influenzát kapok, ennyinek adom át. Ennél jobbat is kaphatnak tőlem. Úgyhogy én szedem a Béres Cseppet. Béres Csepp Plusz. Egészség miatt nyitva. Túl nagy. Túl kicsi. Túl sok. Testre szabott. Libero Baby Comfort. Akiknek egész nap ügyelniük kell arra, hogy bőrük a lehető legtisztább legyen, azok csak is a Lifebuoy-ban bíznak.
Mert a Lifebuoy antibakteriális hatóanyagai eltávolítják a fertőzéseket, pattanásokat is okozó baktériumokat, és még órákkal mosakodás után is védik a bőrt. Lifebuoy. Nem mindennapos védelem, minden napra. És most itt az új zöld Lifebuoy frissítő mentol illattal. Neutrogén a kézkrém norvég formulával. Már egy csepp is védi és ápolja a legszárazabb bőrt is. Neutrogén a kézkrém. Azonnal megnyugtat és puhává varázsol. 3990 forintért a Kanári-szigetekre. Információ az OMV kutaknál. Annyira szeret fürdeni. Játszik és kacag. Fürdés után kicsin bőre, annyira finom és puha. De régebben, a nap végére már nem volt mindig ilyen bársonyos. Ez az új, balzsamos Pampers pelenka. Egyszerűen fantasztikus. Az új Pampers Lotion Care belső felületén aloe balzsam található, mely védőréteget képez a baba bőrén, így jobban óv az irritációtól. Persze az új Pampers épp oly szárazon tartja kicsin popsiát, mint korábban. Most már a nap végén is olyan finom bársonyos a bőre, mint fürdés után. Látszik is, milyen gyönyörű. Igaz édes kis manókám. Pampers. Érezhetően jobban óvja a kicsi bőrét. Második József felnézett és azt mondta: Dr. Zwack, das ist ein Unikum. Akkoriban már mindenfelé állt a bál. Jött a tavasz, és mi olyan szabadok voltunk. Szabad? És mindig került unikum is, pohár is, majál is. Kicsit megmártóztunk a boldogságban, és sose haltunk meg, mert egyszer éltünk. Juhaj! Amikor nem volt, akkor is szereztünk unikumot. Ki hogy tudott? A lényeg, hogy még ma is különleges minden alkalom, mert mindig felbukkan egy régi ismerős. Zwack Unikum. Minden süteménybe ajándék a Rámától. Most 10% kedvezménnyel kapható a rámatégla. Itt az antibakteriális védelem új, kényelmesebb formája a Lifebuoy folyékony szappan. Antibakteriális hatóanyagaival eltávolítja a fertőzéseket is okozó baktériumokat, sőt órákkal mosakodás után is védi a bőrt. Új Lifebuoy folyékony szappan és utántöltő. Könnyen, de alaposan kitakarítani egyszerre itt is, meg itt is. Igen, megérkezett az új Cif Active Gel, a sokoldalú tisztítószer. Az új Active Gel olyan hatékony, hogy a legmakacsabb foltokat is eltávolítja. Annyira sokoldalú, hogy még a nagyobb felületeket is pillanatok alatt ragyogóan tisztává varázsolja. Hát lehet ennél könnyebben és alaposabban kitakarítani. Új Cif Active Gel, minden téren sokoldalú. Ez a Cif ereje. A Csibó páratlanul gazdag aromájú kávéját, az exkluzívot minden kávékedvelő különleges bögréből fogyasztja. Tegye ön is teljessé a Csibó exkluzív élvezetét egy valódi zsolnai bögrével, melyet most ünnepi ajándékként nyújtunk át önnek. Csibó, a legtöbb mi adható. 6-szor, talán 4-szer. Ön hányszor váltott sampont az elmúlt évben? Vendégeim szerint a gyakori váltogatás jót tesz a hajnak, de ez nem mindenkire igaz. Korpásodás esetén ronthat a helyzeten. Ezért én minden hajmosáshoz a Head & Shoulders-t ajánlom. A Head & Shoulders a korpa ellen védőréteget képez, melyet a normál samponok elmosnak, így a korpa visszajöhet. A Head & Shoulders-szel ez nem történhet meg. Ha valami bevált, miért változtatna rajta? Head & Shoulders. Nincs többé korpa, csak gyönyörű haj. Ez az asztal sok mindent élt át velünk. Amikor főztél, a lakásfelújítást, a kicsik játékait. Minden fának van múltja. A Pronto könnyű viasszal dúsított különleges tisztító és ápolószer. Rendszeres használatával a fának jövője lesz. Pronto. Bútor a jövője az ön kezében van. Észre sem vesszük azokat a kórokozókat, melyekkel nap mint nap érintkezésbe kerülünk és károsak lehetnek. Ezért odafigyelek arra, hogy családom rendszeresen mosakodjon. A rendszeres mosakodás valóban fontos, még sincs tartós hatása a kórokozókra. De itt a Safeguard. Az ANTS igazolja, hogy a Safeguard eltávolítja a baktériumokat, és szemben a normál termékekkel segít megakadályozni azok újraszaporodását is. Így hosszantartó védelmet biztosít. Emellett kímélő és gyengéden ápolja bőrömet. Nekem a családom egészsége a legfontosabb, ezért mi Safeguardot használunk. Safeguard, hogy jobban óvhassa családját.
Gyere és próbáld ki a legkrémesebb élvezetet. Próbáld ki a Manhattan. Manhattan. Amerikai jégkrémálom a Schöllertől. Az új átlátszó Lady Speed Stick zselé 24 órán át véd az izzadás ellen. Gyorsan felszívódik, ezért még a fekete ruhán sem hagy nyomot. Új Lady Speed Stick zselé, az önbizalom szépsége. Ugye te is szereted a frissen festett hajérzését? Most itt egy új megoldás, amely megóvja hajad egészségét és tovább megőrzi hajszíned élénkségét. Ez a Pantene V-Color. Az egyetlen hajszínvédőrendszer, amely ápolja a festett hajat 3 egyszerű lépésben. Hajmosás előtt használd a színvédőszprét, majd a kímélő sampont és mosás utáni védelemhez a balzsamokat. Őrizd meg hajszíned élénkségét és védd a hajad egészségét. Hosszabbítsd meg a frissen festett hajérzését az új Pantene V-Color termékekkel. Csak okosan? Ilyen foltokhoz drágább mosóport kell vennem. Nem, az okos megoldás a Tomi Kristály. Tomi Kristály? A Tomi Kristály sokkal tisztábbra és fehérebbre mos, mint egy átlagos olcsó mosópor. Teljesen tiszta. És még spóroltam is. A Tomi Kristály kristálytisztára mos. Ez egy okos megoldás. Tomi Kristály. Többet ésszel, mint pénzzel.